nagyon-nagyon otthonosan érzem magam, pláne, hogy ez egy folyami hajó volt valaha. Sokan tudják, hogy 8 évet töltöttem, ugye a hajókon zenéltem, óceánjáró hajón, folyami hajón, szóval rögtön, ahogy megérkeztem, azt éreztem, hogy na, otthon vagyok ismét, mert tényleg rengeteg sok évet eltöltöttem folyami hajón, szóval nagyon-nagyon is otthon mozgok. Nagyon sokat gondolkoztam azon, hogy mégis milyen felállásba jöjjek ide hozzátok. Ugye megfordult a fejembe, hogy jövünk akkor, mint teljes zenekar, 5 tagból álló zenekar. Azt gondoltam, hogy egy picit procedúra lenne úgy kihangosítani. Egyedül mégiscsak nem annyira érdekes, tehát azt választottam, hogy hozok magammal egy nagyon tehetséges gitáros, aki egyébként énekes is, úgyhogy nekem majd segíteni fog a vokálokban. Szóval most egy ilyen dúó felállásban érkeztünk. Azért rá kellett próbálni, mert nagyon nehéz úgy játszani, hogy a gitár, illetve a zongora ne üsse egymást, tehát igyekszünk egymásra odafigyelni. Egy zenekarban mindenkinek megvan a szerepe, nem szabad túljátszani a másikat. Szóval igazándiból egy napot szántunk ennek az egésznek próbára, hogy úgy találjuk ki, hogy mindenkinek meg legyen a maga kis feladata. Remélem, hogy ezt sikerült összehozni. Állandóan jössz felém, majd el is búj, tűzön vizen mennék én, mindenem túl, rád fognám a napsütést. Számomra ez egy nagyon könnyű feladat volt, mert én nagyon sokszor előadom ezeket a dalokat 100 zongorával. Itt inkább ahhoz kellett igazodni, hogy most van egy gitár, és hogy ugye teret tudjunk adni a gitárnak is, és ne nyomja el a zongora. Tehát lesznek majd olyan részek, amikor esetleg majd egy picit a gitárszólók. Szóval sokkal lassabb verzióba hallhatják majd ezeket a dalokat. Picit olyan még romantikusabb lesz tőle a homokba rajzolt szerelem, vagy akár a Törd át a csendet, vagy a manapság ez elég közkedvet, sokan szeretik, legalábbis koncerteken kéri, hogy kimentünk a divatbolt, és ami egyébként egy ilyen elektronikus popzene, ahhoz képest most egy ilyen nagyon visszafogott hangszerelésben lehet majd hallani ezt a dalt. Igazándiból sokkal nehezebb közönség nélkül előadni egy dalt, mert a közönségtől azért nagyon nagy energiát kap az előadó meg a zenész, tehát hogy egy picit sokkal többet bele tud vinni maga a produkcióba. Viszont én nagyon-nagyon szeretek zenélni, és gyerekkorom óta nagyon szerencsés vagyok, hogy ezt csináltam, szóval biztos nem unott arccal fogom végig énekelni ezt az 5-6 dalt, vagy ezt a fél órát, szóval nagyon-nagyon várom, és remélem, hogy a végeredmény egy nagyon élvezhető produkció lesz. Vezet az utat.